mindig elég pénzed. Ez az igazi különbség a gazdagok és a szegények között. Mindannyiunknak ugyanaz a 24 óra áll rendelkezésére. Miért van az, hogy valaki mégis 100 000 vagy 100 000-szer annyit keres, mint mások? A különbség nem az időben van, hanem abban, hogy mire használod. A szegények a szabad idejükben pihennek. A gazdagok a szabad idejüket arra használják fel, hogy építsenek valamit, ami később jövedelmező lesz számukra. Tudom, hogy ez egy erős téma Magyarországon, de ha belegondoltok, a 9-től 5-ig tartó munkát fizeti a megélhetésed, és 5 óra után kezdesz el a jövődért dolgozni. És nagyon sok olyan dollármilliárdos van a világon, aki a délután 5 után lévő szabadidejét arra használta fel, hogy építkezzen. Hétfőtől péntekig azért dolgozol, hogy kifizesd a lakbéred és megélj valahogy. A hétvégén dől el az, hogy milyen irányt vesz az életed. A legtöbben munka után hazaérnek és bekapcsolják a Netflixet. A sikeres emberek munka után állnak neki mellékprojekteket építeni. A jutalom mindig az életben, akik soha nem adják fel. Dolgozz úgy, mintha még mindig le lennél maradva. Mert ha belegondolsz, valaki mindig megelőz téged. A legtöbb ember minden nap az 5 órát várja, minden héten a pénteket és egész életében a boldogságot.